Vadász 001 vagyok, Vadász 001, és mesteremcézni fogunk most ebben a részben, és nyomjuk is meg a gombocskát. A kedvenc pályánk vagyunk, és én piros csapat vagyok, és a kurva szárat is jönnek, és meg fognak engem öllegelni, és segítség, kevés az illetem. A kurva nénik! Ja? Aztán ezek izeik. Boah, mennyien vagyunk! Özömlünk ki. Ugye? Mondta, hogy azt csináltuk. Ugye azt csináltuk, PLS. PLS, mondta, hogy azt csináltuk. Sprinteljünk. Jaj! Kicsit. Bocsánat a kis rázkódásért, de muszáj volt, hogy top kill. Aki már 35 embert megölt. Ez hogy? Pedig rá akartam volna ugrani a gyerekre. Na, elértünk egy szintet. Miért nem értünk el? Nem éltem meg. Azért nem. Jó, követem ezt a gyereket. Nem tudom miért, de követem. És most egész jól megy a mesteremcén, egy 25-30 FPS-en. Hé, ja, te barát vagy. Például játszunk együtt Minecraft. Játszunk együtt. Júj, sebezem fog. Mondtam. Itt kell izé. Jön, mekkora átlökött rajtam a gyerek. Súly. Hát igen, 2 ütés és meghalok. És azt mondjátok, sújtás, élesség 1, erő 2, azonnal gyógyulás 2, szóval. De azért sújtás 1 az nem 2 ütésből öl meg egy ilyen szetből, lövedékvédelem. Ez lövedékvédelem egy mind. Gondolom, én... Van énikéteket. Ezt megöltük. Megölte elvtársat. Vak. Fog jó! Fog. Mekkora átlagad rajtam a gyerke. Na, felszív hiányzik, de már is elhasználtam 2 hiopotit. No, azt nem jönnek onnan. Én itt megyek a disznóklubba. Mekkorát lökött rajtam az a kibaszott gyerek. Gyerkem, mekkorát lökött rajtam. Mekkorát lökött rajtam már a gyerek. Júj. Rászkó. Brutafit. Ide a pálinkát, mert megteszi a Maris. Most te gyere velem, miattad ég a szívem. Adj egy csókot, és te leszel a mindenem. Elnézteten állsz, mi van? Téged Maris, ide a pálinkát, mert megteszi a Maris. Most te gyere velem, miattad ég a szívem. Adj egy csókot, és te leszel a mindenem. Nézteten állsz, téged Maris, ide a pálinkát, mert megteszi a Maris. Jó van. Kaktuszcsok. Kaktusz, mi majdnem. Szétvetett? Nem. Oké, bufajt. Nem lettem több menőbb. Sőt, inkább noob lettem. Aztán figyelni kell, mert bárhonnan rádugolhatnak. Én tudjátok, miket szeretek? Én a messzi harcot úgymond. És leszek olyan bufajt. Tehát. Ne? Például játszunk együtt Minecraft! Szétöllek. Nem, ő célt. You were killed. Christike 22. Esetleg szeretnétek velem játszani, akkor a nevem Cupid 0. Cupid 01. Cube. Head 0 és 1. Te meg... Miért adod? Na. Mi nyertünk. És megyünk egy másikra. Melyikre menjünk? Restonecraft. Jó. Menjünk Kit PvP-re. Menjünk erre?
Júj, melyikre mentem? Na, ilyen szettem van. De jó szettem van. Semmi. Szerintem menjünk meghalni. Menjünk meghalni. Nem, pozitívan álltam hozzá. Menjünk meghalni. Most nem fogunk megdögleni? Szerintem menjünk megdögleni. This is fuck yeah. És most oh shit. Megölnek, ugye? Megölnek. Mindig megölnek. Au. Megölnek. Főmenü. Mindegy. Mob Arena. Mob Arénázzunk már. Picit. Ezt nem láttátok, jó? Több játékos mód. TNT-rán. Tényleg TNT-rán hozzunk már egy picit. Egyes aréna. És mindjárt kezdődik. Még nem? Még majd egy jó 25 másodperc. Addig... Nem tudom, mit csinálok. Futok. Tudjátok, hogy még nem voltam ilyenen. Most vagyok először. Kurva szádat, és egyből leesek. Ez jó. Júj, nem tölti be néha. Júj, miért? Ha, ott megyek. Oh, fuck. Júj. Ajaj, már az utolsó szinten vagyok, ez nekem... Ja, még van több szint, jó. Júj, leestem. Júj. Már az utolsó szinten vagyok így. Ez már nem tetszik. Nem vagyok full profi benne, figyelj. Mindjárt le fogok esni. Az a jó. Júj. Ember. Veled meg mi van? Júj. Meghaltam. Ez gyors volt. Ez gyors volt, emberek. Ez gyors volt. Úgy most olyan jó szettem lesz, gyerek, hogy be fogtok szarni. Vagy nem, haha. De és tényleg be fogtok szarni, mert egy jó szettem van. Most az egyszer. Amúgy itt van a legjobb szettem. Ezt elmondom. Szar. Szar. Dübörögjön az acél. Vasmálvért. Dübörögjön az acél. Gratulálok. Ezt izéltem. Erre. Ott a flash. Jó. Noob. Beengednél? Nem. Free steak. Hógolyó be van készítve. Dinnye helyett. Dinnye nem jó. Buffé! Szép volt Viktor. Igen, úgy hívnak engem, hogy Viktor. Ha már most így mondtam, hogy Viktor, akkor a teljes nevemet is elmondom. Az én teljes nevem Bodó Viktor. Mi? Igen, megtudtátok a nevemet. Ez nagyon jó volt. Amúgy nem vicceltem. Tényleg ez a nevem.